Ő itt Sára, egy 32 éves vállalkozó. Sára egy olyan karakter, aki belevág a szenvedélyei által diktált projektekbe, és azok megvalósításán szorgalmasan dolgozik. Sikerességét a maximális fókuszáltsága is előrébb viszi. Imádja levonni a következtetéseket, és nagyon gyorsan, illetve hasznosan forgatja az agytekervényeit. Ő pedig itt Gergő, egy 33 éves mérlegképes könyvelő. Gergő karaktere ellenkező Sáráénak. Ő a számok őrültje, olyan, mint egy szenvedélyes sakkjátékos, úgy beleveti magát a számolás világába. Csak azon elvek alapján halad és gondolkozik, ami a szem előtt van. Saját tudására és a képletekre támaszkodik. A két karakter történetével szeretnénk elkalauzolni titeket a gazdálkodás és menedzsment szakma világába. És mégis mi a közös bennük? Mindkettejük története ugyanazon a helyen kezdődött. Két különböző személyiség, és mégis mindkettejüknek ugyanaz a példaképe. Jó, de miért örülne nekem egy jövőbeli munkáltató? Miért is nem? Megvan benned minden, amire egy munkáltatónak szüksége lehet. Az iskola elvégzése után megfelelő szakmai és elméleti tudást kapsz, kreatív viszonyultságaid vannak a dolgokhoz, és a szaktudást, ha megszerzed, akkor szinte bármilyen területen el tudsz ezzel kapcsolatban helyezkedni. Köszönöm, hogy ezt gondolod rólam, de siességetlenül kezdődik a digitális alkalmazások óta. Ami azért jó, mert a jövő a digitalizáción alapul. De jó volt ez az óra. Igen, meg hasznos is, mert az itt megszerzett tudást az ágazati alapvizsgán hasznosítani tudjuk. Igen, de én ezért egy picit izgulok az ágazati vizsga miatt. Én nem. Már nagyon várom, hogy milyen tantárgyak fognak utána következni, és milyen tudást sajátíthatunk el belőlük. Portfólió készítés, adózási ismeretek, pénzügy, számvitel, ezek mind-mind érdekes tantárgyak. És ha így folytatod, akkor biztos nagyszerű vezérigazgató lehet belőled, hiszen nyitott vagy, érdekelnek az új dolgok, kiválóan vezetsz a csapatot. Minden megvan benned, ami ahhoz kell, hogy egy sikeres karriert fuss. Jól esik, hogy ezt gondolod róla. Sára és Gergő ebben a kis filmben bemutatták az általuk választott gazdálkodás és menedzsment ágazatot, melyet azért választottak, mert itt olyan szakmai végzettséget szerezhetnek, ami piacképes és jól jövedelmez. Elmondták, hogy miért örülne nekik egy munkáltató, és hogy Sára kifejezetten tehetséges a projektek szervezésében, irányításában. Természetesen a gazdasági versenyek továbbjutója, például szakmasztár, pénzügyesek, emellett eredményesen szerepel megyei szintű matematika és történelem versenyeken is. Gergő a digitális világ kihívásaival szemben mutatta meg tehetségét, filmek forgatása, vágása, de a színjátszó körben is nélkülözhetetlen figura. Mind a ketten azért választották a Fehérgyarmati Petőfi Technikumot, mert maximálisan megbíznak az oktatói testület felkészültségében. Egyértelmű. Kedveseim, én azt hiszem, hogy nagyon szépen köszönöm az elmúlt napokban végzett munkátokat. Bízunk abban, hogy a zsűri is ugyanúgy fogja látni, hogy ez egy szuper projekt volt. Köszönöm szépen!